Igen, az egyik leggyakrabban elhangzó kérdés a 3D nyomtatással foglalkozó csoportokban az, hogy melyik képet vegyem 30, 50, 100 ezer forintért. A másik leggyakoribb kérdés pedig az, hogy az A gépet vegyem, vagy a B gépet. És ha te se tudod még, hogy milyen gépet vegyél, akkor megpróbálok egy pár ötletet adni arra, hogy milyen gondolatok mentén döntsd el, hogy melyik neked a legjobb gép. Képzeld el, hogy autót vennél. Milyen autót vegyek 1,5 millió forintért? Kocsiról volt szó, nem egy rakás ócskavasról, apa. És ha nem adsz meg semmilyen más információt arról, hogy mire használnád az autódat, akkor mindenki saját magából kiindulva fog válaszolni. Nézd már meg, hogy másoknak mit ajánlottunk. Ennyiért nem kapsz normális autót. Elárulok neked egy titkot. Nem a sofőr választja az autót. Az autó választja a sofőrt. Vegyél egy traktort? A szomszéd is azzal jár bevásárolni. Én 100 000-ért vettem egy 1002-es Ladát, ráköltöttem a maradékot, és most nem csak autót tudok szerelni, de jobb Verdámban, mint bárkinek az utcában. Na jó, hadd magyarázzam el ezt neked, jó? Láttad a 40 éves szüzet? Na hát ez ugyanaz. Ez meg itt az 50 éves szűz. Értem. Ennyiért mindegy, mit veszel, a lenges csillapítót és a vezérműszíjat, úgyis ki kell cserélned. Vegyél valami újat, 3 millióért, annyiért már lehet tisztességes autót kapni, miközben senki nem kérdezi meg, hogy te mire akarod használni az autódat. Hányan akartok benne ülni? Akarsz-e benne csomagot szállítani városban, vagy inkább hosszú utakon akarod használni? Terepen akarsz vele rallizni, vagy a Nürburgringen versenyezni? De az is lehet, hogy te csak egyszerűen szerelgetni akarod, és nem akarsz vele menni sehova. Ugyanígy ahhoz, hogy el tud dönteni, hogy milyen 3D nyomtatót érdemes venned, nem elég eldöntened azt, hogy mennyit szánsz rá. Azt is el kell döntened, hogy mire akarod használni. Lehet, hogy te miniatűröket, ékszereket, vagy nagyon részletgazdag modelleket akarsz nyomtatni, és akkor vegyél inkább egy SLA nyomtatót, nagyot esett az elmúlt évben az ára, és akár már 90 000 forintért is kapsz egy egész jó minőségűt. Ha kisméretű, de nem túl részletgazdag tárgyakat akarsz nyomtatni, akkor vannak készszerelt vagy minimálisan szerelendő kisméretű nyomtatók olyan 50-60 000 forint körül is. Ha pedig kifejezetten nagyméretű tárgyakat akarsz nyomtatni, akkor erre is vannak készre szerelt vagy minimálisan szerelendő nagyméretű nyomtatók. De elképzelhető, hogy érdemes egyedileg épített nyomtatót vásárolnod, vagy saját magadnak készítened, és szállj rá legalább 150 000 forintot, de inkább többet. Ha pedig céges környezetbe keresel egy gépet, ahol fontos a megbízhatóság és a garancia, akkor valószínűleg jobban jársz egy helyi szervizzel rendelkező Magyarországon vásárolt gépre. De az is lehet, hogy neked állatorvosi róra van szükséged, amin keresztül megtanulhatsz mindent a 3D nyomtatókkal kapcsolatban. Van rá időd, és nem várod el azonnal a tökéletes nyomtatást. Vagy jól értesz az elektronikához, fel tudod mérni, hogy a szállított alkatrész műszakilag megfelelő-e, és meg tudod keresni az esetleges hibákat egy multiméterrel. És nem okoz problémát az sem, hogyha egy firmware update-et kell elvégezned. Úgyhogy akkor vegyél egy olcsó kínai nyomtatót, akár a címben említett 30 000 forintos árért. De számíts rá, hogy költened kell még lehet, hogy pont ugyanennyit alkatrészekre. Szóval mit kapsz 30 000 forintért? Alkatrészeket, tudást, tapasztalatot, időnként új szitokszavakat, és én garantálnék egy kis frusztrációt is. Amit nem kapsz, az a garancia, és ne várjál megbízható működést azonnal. A te időd és a te türelmed, vagy a hozzáértésed az, ami létrehozza azt, hogy egy jó nyomtatód legyen. Ahogy említettem, ez egy tökéletes állatorvosi ró. Remekül meg lehet tanulni rajta az FDM nyomtatás csinyát-bínyát. Az első nyomtatások azonban nem lesznek olyan jók, és többnyire olyan kiegészítő alkatrészeket fogsz nyomtatni, amivel a nyomtatás minősége javítható. Persze közben lehetőséget nyílik a nyomtató finom hangolására is. Az elterjedtebb olcsó nyomtatókhoz hatalmas közösség létezik az interneten, Facebookon, és szerencsére rengeteg tippet megosztanak a nyomtatás minőségének fejlesztésére.
Ha ez lesz az első nyomtatód, amit magad szerelsz össze, akkor érdemes a közösségi támogatás miatt a Creality CR, Ender vagy Énet vonalon mozogni. Mire kapsz garanciát? Vannak magyar 3D nyomtatóboltok, akik a termékeikre vállalnak garanciát, és vannak európai boltok, akik készre szerelt nyomtatókat árulnak, amik a kicsomagolás után azonnal, vagy minimális szerelés után működnek. Ezeket a gépeket legfeljebb az EU-n belül kell postázni, ami megfizethető, ha garanciális problémád van, de ez nem jelenti azt, hogy az EU-s raktárból szállított kínai gépre kapsz bármilyen jótállás vagy garanciát. Ez az, amikor azt az időt és frusztrációt, amíg eljutsz az első használható nyomtatásig egy olcsó gépnél, pénzre váltod, amikor drágább gépet veszel. Szóval akkor mégis mit vegyél? Olyan gépet, ami a felhasználási szempontok alapján is megfelel a céljaidnak. Ha pedig erre még nincs meg a pénzed, akkor inkább várjál. Nagyon sok embernek ment el a kedve az olcsó és hirtelen vett gépek miatt a 3D nyomtatással, mert az nem úgy muzsikált, mint hogy ő elképzelte. A leírásban felsoroltam pár magyar 3D nyomtatós boltnak az elérhetőségét, belinkeltem néhány jobb kínai nyomtatót, illetve a 3D nyomtatós Facebook csoportokat is, ahol a tagok megosztják egymással a tapasztalataikat. És hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek, lájkold, és iratkozzál fel a csatornára. Köszi!